Sziasztok! Üdv az Ivi YouTube csatornáján! A következő videósorozatunkban egy olyan intenzitásfokozó technikákkal tarkított edzésprogramot szeretnénk bemutatni nektek, mely segíthet az áhított nyári forma elérésében. A mai első részben egy intenzív, szuperszettekből összeállított, mell- és hátizomzatra ható edzésprogramon fogunk végigkalauzolni benneteket. Természetesen, mint minden esetben, a súlyzós edzésprogramot most is megelőzi egy alapos bemelegítés, mely egy körülbelül 5-10 perces keringésfokozó blokkból áll. Ezt követi egy az izületeket átmozgató nyújtóhatású gyakorlatsor, végül nem feledkezünk meg a vállizület rotátor izmainak erősítő hatású bemelegítéséről sem. Mielőtt belevágunk, foglaljuk össze az első nap edzésprogramját. Ahogyan említettem, szuperszettekkel fogjuk terhelni a mellkas és a hátizomzatát. Összesen 8 gyakorlatot hajtunk végre. Az edzésprogramot a gyakorlatok megnevezésével és a pontos sorozat és ismétlés számokkal megtalálod a videó leírásában. Az első szuperszett módszerrel végrehajtott gyakorlatpárunk fekvenyomás kézisúlyzókkal és mellhez húzás csigány gyakorlatok lesznek. 4 sorozatban a piramis módszernek megfelelően fokozatosan növekvő súlyterheléssel és csökkenő ismétlés számokkal dolgozunk. Az első sorozatban 12-12 ismétlést hajtunk végre, majd sorozatról sorozatra emeljük a súlyterhelést, emellett csökkentjük az ismétlés számot, így segítve a bemelegedést az első szériákban. A ferdepadon végzett fekvenyomással elsősorban a nagy mellizom felső kulcsonti részét fejlesztjük, míg a hasonló mozgássíkban, de ellentétes irányú erőkifejtéssel végrehajtott mellhez húzás a széles hátizmokra hat. A két gyakorlatot egymás után pihenő nélkül végezzük. Mindkét gyakorlat végrehajtása során ügyeljünk a teljes mozgástartományban történő végrehajtásra, a tempó legyen mindvégig kontrollált. A fekvenyomás gyakorlatnál ügyeljünk arra, hogy a felső holdpontban a könyökizület enyhén hajlított maradjon. A kilégzés mindkét gyakorlat koncentrikus fázisában az erőkifejtés során történik. A következő szuperszetben a fekvenyomás gyakorlatot negatív padon végezve a nagy mellizom alsó hasi részére dolgozunk, a gyakorlat párja pedig a szintén hasonló mozgássíkban, de ellentétes irányú erőkifejtéssel végrehajtott evezés kézisúlyzókkal ferdepadon lesz. A gyakorlatban a széles hátizom mellett jelentős terhelést kapnak a trapézizmok rostjai is. A negatív padon történő fekvenyomás során fontos, hogy a rudat a mellizom alsó hasi részéhez, a szedcsont magasságába engedjük le, könyökeink pedig mindvégig maradjanak a rúd alatt megvezetve. A kézisúlyzós evezésnél törekedjünk arra, hogy karjainkat szűken a törzs mellett vezetve, a széles hátizomzat eredési pontjait terhelve dolgozzunk. A gyakorlatot a trapézizmok erejével, a lapockák közelítésével indítsuk meg, a felső holdpontban pedig koncentráljunk a lapockák teljes zárására, összeszorítására. A harmadik szuperszetben a horizontális síkban fogunk dolgozni. Melltölnyomás gyakorlatot kombinálunk mellhez húzással, csigás, lapsúlyos gépeken. Mivel az előző sorozatokban szabad súllyal végrehajtott gyakorlatok már kellőképpen elfárasztották a stabilizáló izmokat is, a harmadik sorozatban lapsúlyos gépeken dolgozunk, ahol a megvezetett mozgássíknak köszönhetően lehetővé válik a főmozgatóizmok teljes elfárasztása. A fekvenyomás horizontális síkban a nagy mellizom középső régióit veszi igénybe, míg a melltámaszos evezés ugyanezen mozgássíkban végrehajtva a széles hátizomzat felsőbb részének mélységét, illetve a trapézizmok középső rostjait fejleszti. Mindkét gyakorlatban kerüljük a könyökizület teljes feszítését. A 3 szuperszetben végrehajtott széria után izolációs gyakorlatokkal folytatjuk a mell- és hátizmok rostjainak teljes mértékű elfárasztását. A következő gyakorlatunk keresztcsigás összehúzás, a nagy mellizom izolációs gyakorlata, melyet egy sorozatban 3 különböző síkban 21-es módszerrel hajtunk végre. Az első 7 ismétlést rézsutos mélytartásban kissé a törzs elé húzva indítjuk, majd a második 7 ismétlésben a törzsre merőleges kartartással folytatjuk a gyakorlat végrehajtást. A harmadik hetest egészen magasan a nagy mellizom kulcsonti részének az elejével hajtjuk végre,
Így egy sorozaton belül a nagy mellizom összes rostját kimeríthetjük. A gyakorlatot 1 perces pihenőkkel összesen 3 sorozatban hajtsuk végre. Végül a gyakorlatsort a széles hátizmok izolációs gyakorlatával, a merevkarú lehúzással zárjuk, melyet szintén 3 sorozatban 10-12-es ismétlésekkel hajtunk végre. Ügyeljünk arra, hogy a végrehajtás során a könyök mindvégig enyhén hajlított, fix pozícióban maradjon, a gyakorlatot a lehető legnagyobb mozgástartományban hajtsuk végre, a széles hátizmokat felső holdpontban teljesen nyújtsuk meg, majd az alsó holdpontban teljesen feszítsük össze. Az erősítő hatású gyakorlatok után ne feledkezzünk meg a célzott izomcsoportok nyújtásáról. A főmozgatókat legalább 2x30 másodpercig statikusan nyújtsuk. Az edzésprogram fő részét követően tetszés szerint beszúrhatunk a has- és törzsizmokra ható erősítő gyakorlatokat, illetve az edzés célunknak megfelelő mennyiségű kardioedzést is. Videósorozatunk következő részében haladunk tovább az izomcsoportokkal, és újabb intenzitásfokozó technikákat mutatunk be nektek. Amennyiben tetszett a tartalom, és kíváncsi vagy az edzésprogram következő részére, lájkold a videónkat, illetve iratkozz fel YouTube csatornánkra.